A Veszprémi Vegyipari Egyetemen 1972-ben végzett vegyészmérnöki évfolyam 67 tagja 2022. szeptember 9-én vette át aranydiplomáját a Pannon Egyetem mérnöki karának tanévnyitó ünnepélyén. Első munkája a petrolkémiai ipar fejlesztési lehetőségeinek számítógépes modellezése volt. 1985 és 1991 között a finom vegyipari program magyarországi koordinátora volt. Az ELTEM mesterszakos hallgatóinak projektvezetést és projektmenedzsmentet tanított. Kaptam valami olyat, amit egészen lehetetlenül távoli területeken is tökéletesen tudtam hasznosítani. Ez a műszaki gondolkodás, a műszaki józanész és a rendszer szemlélet. Egészségügy, önkormányzatok, sok helyen tudtam azt felhasználni, hogy más emberek agyában turkálva hoztam össze egy projekttervet, amit az én műszaki józaneszemmel és rendszer szemléletemmel tudtam működőképes formába hozni. Tényleg kellene valamit tanácsolnom, akkor azt tudom mondani, hogy tanulják meg az alapokat, azt meg kell tanulni, pláne hogyha tényleg mérnöki, talán vegyészmérnöki pályán akarnak tovább dolgozni. Utána válasszanak ki valamilyen nagyon szűk területet, és ott rettentően dolgozzák bele magukat. Ezzel tudhatnak előnybe jutni a mögöttük nyomuló nemzedékekhez képest. Az előttük levőket letolni a pályáról, vagy a helyükbe lépni, az egy viszonylag automatikus folyamat, hátulról féljenek.